mai napon elérkeztünk az utolsó csatánk helyszínére. Az utolsó csatánk helyszínére, ahol minden eldől. Nem csak egy egyszerű csatáról van szó, hanem a háború végéről. Több csatát megéltünk. Már veszni látszottak egyes helyeken, de mindig megfordítottuk a végkimenetelét. Mindig magunk javára fordítottuk a csatát, és legyőztük a gonosz erőket. Ám eddigi küzdelmünk mit sem ér, ha ma kudarcot vallunk. 20 év múlva gyerekeink vagy hősként fognak emlegetni minket, vagy elbukott lúzerként fognak ránk emlékezni. A mai napon maroknyi seregünk szembeszáll a sötét erő leggonoszabb, legelvetemültebb és legnagyobb seregével. A mai napon elválik, hogy volt-e értelme eddigi küzdelmünknek, eddigi csatáinknak, eddigi szenvedésünknek. A mai napon meg fogjuk vívni az utolsó csatánkat a sötét erők ellen. Tudom, mindenki lelkében van egy kis félelem, de ez fog minket előrébb vinni, és megvívni az utolsó felejthetetlen ütközetünket a sötét erő ellen, aki el akar minket nyomni. De mi az igazság bajnokai. Kitartunk a végsőkig, és megvívjuk ezt az ütközetet. Ha egy mondatot kellene mondanom a végére, akkor azt mondanám, hogy ez lesz az utolsó menekülésünk a győzelemben. Uraim, Sir McCower tábornok, McCoy ezredes és Franklin nagy. Induljunk!